Most egy éles számlán való kereskedést szeretnék neked bemutatni. Kereskedés közben beszélni nem fogok, mert azért én is izgulok még, jócskán, de ezt a gyakorló számlán majd részletesen bemutatom, hogy mit miért csinálok és hogy csinálok. Úgyhogy most elhallgatok és nézzük a kereskedést. Próbálok ugye egy olyan trendet keresni, ami jól behatárolhatóan mozog, hát az éppenséggel nem valami nagyon jó. Keresek egy másikat. Ez talán felfele ívelő trend. Lehet, hogy megkockáztatunk egy lefele menő ívet, bár egy kicsit oldalazom mozgása most, mert egy kicsit kivárok inkább, hogy merre fele mozdul. Ha ezt nézzük így végig, akkor felfele mozog a trend elég hosszú ideje már. Érdemes várni, hogyha az ember nem biztos benne, hogy most merre fog menni, nem érzi, akkor inkább várjunk, nem hajt a tatár, nem kell sietni sehova. Hát lefele indult, igen, itt ezt úgy néz ki, hogy elcsestük, ne lehetett volna akkor, tehát jó volt a megérzés, lehetett volna akkor lefele fogadni. Talán baj, mellé legközelebb is minden. Várunk. Hát keresünk inkább egy másik trendet, én úgy látom. Visszamegyünk az USD-re. Hát elég kacifántos a helyzet itt is. Itt mondjak, nem nézzük egy kicsit régebben már, azok voltak a holdpontok. Elég kétséges, hogy merre fog mozdulni most. Igen, lefele irány. Aha. Megindult lefele, teszek is egy gyorsan felfele. És akkor várunk, most már egy kicsit többni fog belőle kisülni. Ilyenkor jön a szorítás, izgulás. De ez a jó ebbe a pénzkereseti lehetőségbe. Hát úgy néz ki, hogy sikerült, tehát nyertünk is szépen, ugye $1 tettem tétre, és $9.10, azaz $4 10 centet kerestem ezzel a opciózással. Jó, mehetünk tovább, nézzük, mi fog még ebből kialakulni. Igen, elindul felfele, lehetett volna itt már ide megint felfele voksolni, mert ugye szépen viszünk beljött egy darabig, és utána most már felfele irányul. Ilyenkor vagyok bajban, nem tudom, hogy felfele, meg inkább lefele. Érdekes módon nekem a lefele opciózás jobban megy, mint a felfele. Meglátjuk. Hát most már lehet, hogy érdemes lenne lefele tenni. Talán már most azt hiszem, meg is kockáztatunk egy lefele irányuló trendre. Ez bizonyosan alakul ez is. Hát meglátjuk, de nagyon szépen megy lefele. Kockáztatok egy kicsit. Már ugye előttük a vonalatnál, most már tenni se tudnék rá még egyet, hogyha esetleg úgy alakult volna a trend. De úgy látom, hogy ezzel sem lesz probléma. Hát itt szépen lassan megfontoltan, körültekintően. Inkább várjunk, hogyha nem vagyunk benne biztosak.
és akkor sikereket érünk el. Tehát úgy látom, hogy ez is nagyon jól sikerült. Mai nap $86 indultam, most $108, tehát több mint $20. Egy 10 perc leforgás alatt én úgy gondolom, hogy nem egy rossz órabér, tehát hogy még folytatom, ha úgy érzem, hanem akkor majd délután, vagy majd holnap ráérek. Úgyhogy ezt szerettem volna élesbe is bemutatni, hogy ez egy nagyon is működő dolog, egy nagyon is jó dolog, odafigyeléssel itt nagyon-nagyon sok pénzt lehet keresni. Halló!